Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Köszönöm, hogy ismét fogadnak bennünket Otthonai Viktornak, akit kutatódiákként köszönthettünk a stúdióban, illetve Banda Ádámnak, akinek csodálatos hegedűjátékában gyönyörködhettünk. Nem tudtuk átadni a díjat, mert hogy egész egyszerűen nem készült el. De hát itt van, úgyhogy kedves Ádám és Viktor, időben átadjuk nektek a Magyar Csillag díjat a Duna Televízió ajándékaként. Kaló. A Magyar Csillagok Mentor műsorában korábban, sőt nem is egyszer bemutattunk már nézőinknek egy fiatal magyar operaénekest, akit hát milyen érdekes, hogy itthon kevésbé ismernek, nem úgy Chicagóban, New Yorkban és Londonban. Azt ígérte nekünk a hölgy, mert hogy hölgyről van szó, de önök szerintem már biztosan tudják, hogy amit Magyarországon lesz, nagyon szívesen eljön hozzánk. És íme, itt van körünkben Vizin Viktória, akit nagyon nagy szeretettel köszöntünk. Viktória, mi elmondtuk a nézőknek, hogy októbertől te Londonban énekeled Mercedes szerepét, sőt azt is elmondtuk a nézőknek, hogy az új évet egy rendkívüli beugrással kezdted, remélem talán még a nézők emlékeznek erre. Igen, október 29-én kezdtem az első szerződésemet a Covent Gardenben, mint Mercedes, tehát a mellékszereplője Bizet Carmenjének. Coveroltam természetesen Carment, és hamar feltűnt nekik, hogy nem idegen nekem a címszerep, hiszen már akkor 46-szor játszottam a szerepet, Mercedes még egyszer sem. Nem utolsó színpadon, azért ugye ezt tegyük hozzá. Nem. Nem Hackney volt és vidéken, igen. Nem. És miután kiderült körülbelül november közepén, hogy a második szereposztásnak a világhírű mezzója, egy fiatal, tehetséges mezzó Marina Domashenko, sajnos nagyon megbetegedett, és valószínűleg le fogja mondani a januári összes előadását, de legalább egyet vagy kettőt. Megkérdezték Francesca Zambellót, aki világhírű rendezőnő, és ő rendezte ezt a produkciót is, hogy kit javasol. És azt mondta, hogy nem kell másra gondolni, mint a mi Mercedesünkre. Na most egy pillanatra a teljes képet megmutatják a kollégák, talán ugye a zenét is és az éneket is hallják. Mert hogy a kollégáink ott voltak Londonban és forgattak veled. Mindjárt látunk is téged. Viki, én azt mondtam rólad itt a bevezetőben, hogy a tökéletes és örök Carmen, és te említetted, hogy 46-szor énekelted már. Létezik olyan, hogy az örök Carmen? Létezik szerintem. Carmen az egy életre szóló szerep. Tehát másképp énekeltem a 20-as éveimben, hogy így mondjam, másképp énekelem most, a 30-asokban, és másképp fogom énekelni 10-15 év múlva, és a többi. Tehát ez egy életre szóló szerep. Viktória, azt hogy lehet megélni, hogy valaki egy mellékszerepet csinál a Covent Gardenba, ahova nézőként még csak beteheti az ember a lábát, és nem nézik meg, hogy jól énekel, vagy gyengén, de hát a színpadra bárkit nem engednek föl. És ott egyszer csak az ember még ráadásul kap egy kellemes torokgyulladást, majd 2 hét múlva viszont a címszerepben találja magát. Ezt hogy lehet megélni? Mert erre mondják itt magyarul, hogy az nem semmi. Igen, tehát én nem bíztam ebben az egészben, ez nem egy egyszerű torokgyulladás volt, sajnos a hölgynek kivették a pajzsmirigyét, és már San Franciscóban is lemondta az összes előadását novemberben, és én úgy gondoltam, hogy tudom, hogy egy pajzsmirigy műtét hosszadalmas gyógyulással jár, de nagyon szeretett volna a hölgy visszajönni, meg is értem. Nem bíztam benne, és tulajdonképpen egy késői karácsonyi ajándékként kaptam ezt meg december 29-én. Ugye erre mondják, hogy jókor, jó helyen, nem? Igen. Viki, nem titok, hogy mi ugye korábban már találkoztunk, és akkor említetted azt, hogy neked minden vágyod, vagy vágyaid között szerepel az, hogy Magyarországon énekelhess. Ez néhány nap múlva megtörténik, mert hogy? Mert végre Magyarországon, magyar színpadon, az Erkel Színházban 3 alkalommal Carment fogom énekelni. Mikor?
Február 25-én, március 1-én és 4-én. Hát ígéretünk van arra, hogy bemehetünk a színházba. Nem volt annyira egyszerű egyébként a Covent Gardenba bemenni, köszönjük, hogy segített, de reméljük, hogy az Erkel Színházba könnyebben bejutunk, és akkor a nézők majd énekelni is hallják, nem a stúdióban, hanem rendesen a színházban. Mert hogy sajnos most Viktóriát el kell, hogy engedjük, nem tudsz velünk maradni, mert hogy indul szépen az Opera Bálba, azért is olyan gyönyörűen felöltözve, de fogják majd még nézőink hallani Viktóriát. Hát én minden esetre a tévénézők nevében is gratulálok a gyors sikerhez, és szorítok azért, hogy ez Magyarországon is megtörténjen. A Duna Televízió a Magyar Csillagok díjat azoknak a fiataloknak adja, akikben bízunk benne, hogy nem csalatkozunk, már a nézők természetesen, és további sok sikert kívánunk önnek is a pályán. Köszönöm szépen. Én meg csak reménykedem abban, hogy Köszönöm szépen. Jól érezted magad közöttünk, életed első televíziós riportjában. Igen, mert hogy az volt, ugye? Igen. Szerintem még fogunk sokszor találkozni ugyanitt. Köszönjük, hogy eljöttél, és jó szórakozást estére. Köszönöm. Hát miután én is köszönöm, akkor nem marad más hátra, mint hogy én akkor játszom egyet.